Újjáépül a Lilafüredi Zsófia kilátó és a Felsőhámorból odavezető tanösvény. A munkákat 49 millió forint pályázati pénzből végezteti a Magyar Természetjáró Szövetség és az Északerdő. A dolgatetőn és a tanösvényen már dolgozik a kivitelező, és várhatóan tavaszra végeznek. Én úgy gondolom, hogy a palotaszálló mellett a Zsófia kilátó egy meghatározó épülete építménye Lilafürednek. Az egykori Zsófia kilátóról készült fényképet mutatja az Északerdő műszaki osztály vezetője. Bozsó Gyula elmondta, hogy az építmény nevét Lilafüred névadójáról, Vaj Erzsébet édesanyjáról, Teleki Zsófia grófnőről kapta. A 390 méteres tengerszint feletti magasságon álló Zsófia kilátóból szép panoráma nyílt a palotaszállóra, a hámorítóra, illetve a Szimba és a Garadna völgyére. Az 1900-ban épült tornyot 1950-ben az alatta lévő szikla katonai objektum építésekor rombolták le, mert nem fért össze az igen népszerű turisztikai célponttal. A közelmúltban a Magyar Természetjáró Szövetség is az Északerdő pályázott, és 49 millió forintból lehetősége nyílt az eredeti helyén a dolgatetőn a régi kilátó újbóli felépítésére, de a mai kornak megfelelő műszaki megoldásokkal. Már dolgozik a kivitelező a vasbeton alapszerelésen. Hamarosan elkészül a földszinti alapozás mészkőburkolattal, és erre vörös fenyőből két szint fog megépülni, ugyanolyan kupola fedéssel, mint ahogy az építmény az 1900-as állapotában látható volt. A kilátó az egy közel 20 méter magas kilátó lesz a felső pontja, 10,16 méteres kilátóponttal, mint egy közel 36 négyzetméter alapterülettel. Igazából azt tudni kell róla, hogy külső megjelenésében maximálisan fog hasonlítani az eredeti kilátóra, amely 1900-ban épült, tehát elmondhatjuk azt, hogy az 1900-ban épült kilátó a vidéki szempontból Magyarország első számú turista kilátója volt. Az új Zsófia kilátó várhatóan 2022. márciusára készül el, és a pályázók abban bíznak, hogy a turisták körében legalább olyan népszerű lesz, mint az eredeti volt.